Egy 4 éves nem érdemel ugyanolyan figyelmet. Pedig kevesebbe kerül, mint gondolná. Olajcsere akár 9.990 forintért a Service Plus programban. Részletek a résztvevő Opel márka szervizekben. Opel. Wir leben Autos. Több évtizedes tapasztalat, gazdag referencia, kivételes géppark, akár extrém bontásokhoz is. Bontás az építés szolgálatában. Landbau Kft. A Dino Sporthíradó szakmai partnere, a Magyar Taekwondo Szövetség támogatója, a KVON. Sportosat. Híradónk vendége K.T. Gyula, többszörös világbajnoki és Európa-bajnoki érmes ökölvívónk. Hát üdvözöllek, Jussi. Köszönöm, jó napot. Régen beszéltünk. Ugye mi volt egy időszak, amikor bejelentetted úgymond, hogy kész, abba hagytad az ökülvást, elfáradtál, elég volt. Ugye ezt már sokszor is tárgyaltuk, hogy világbajnokságról, Európa-bajnokságról hoztad az érmeket, olimpia nem jött össze, de azt mondtad, hogy kész, vége. Befejezed, aztán fű alatt elterjedt az a hír, hogy mégsem hagytad abba az ökülvívást. Igen, ez így van. Időközben apa lettél, most már másfél éves a kisfiad. Így van. Kanyarodjunk először a ökölvíváshoz vissza. Jó. Mi igaz abból, hogy valóban újra boxolsz? Valóban újra boxolok. Múlt évben kezdődött el, igazából szeptemberben az APB, a Világszövetségnek ez az új szervezete. Ami ez 2014 szeptemberében. Igen, ami igazából teljes mértékig profinak minősül, profi szervezetnek minősül. Azzal együtt, hogy az AIBA-nak, a Amatőr Szövetségnek a szervezete. Uh-huh. Októberben volt az első meccsem, 4 meccsem volt azóta. Hát, 4 meccs, akkor mint a profiknál? Igen, 6 menettel kezdtünk 4-szer. De volt már 4 meccs, percet. 4 győzelem, vagy 4 döntetlen? Hát igen, az az igazság, hogy nem annyira sikerült fényesen a debütáláson. Ez mit jelent? Igazából magammal meg voltam elégedve többnyire. De várjál, 4 meccsből? 4 meccsből nem nyertem. Egyet sem nyertem. Én úgy gondolom, hogy az első meccset, az első meccsen kikaptam, hogy én olyan erős ukránnal boxoltam. A másik 3-at én úgy éreztem, hogy nekem kellett volna nyernem. A második meccsen, hogy Azerival boxoltam, Azerbajdzsánban végig, mind a 4 meccs Azerbajdzsánban, Bakuban volt kint. Én azt úgy éreztem, hogy elég fölényesen nyertem, utána egy litván következett, és most végül egy törökkel boxoltam. Na most, hogy ebben azért is van hírértéke annak, hogy boxolsz, újra boxolsz, mert az APB-ből is ki lehet jutni az olimpiára. Így van. Még reménykedsz? Még persze mindenféleképpen reménykedek benne. A következő 4-es az 2 hónap múlva fog elkezdődni, legalábbis így volt tervezve, így van tervezve. Én nagyon bízom benne, hogy fogok tudni a következő 4-esbe is boxolni, illetve kell, hogy boxoljak a következő 4 fordulós tornán. És bízom benne, hogy vagy azon, vagy még utána is van lehetőség egy APB-s kvalifikációs torna, ami most pontosan nem tudom, hogy néz ki, illetve hogy lehet elképzelni, de én bízom benne, hogy valamelyiken még igen sikerül megszerzem a kvalifikációt. Itt hány menetet boxoltok? Hogy néz ki? Most eddig 6x3-okat boxoltunk. A címmeccs, mert már volt címmeccs most az utolsón, ők 8x3 percet boxoltak, aki a címért boxolt. És ő mi lesz? APBB Európa-bajnok, világbajnok, vagy milyen címet kap? Hát APB bajnok, most hogy világbajnok, nem tudom, nem olvasom el pontosan, mi van ráírva az övre, APB bajnok. Aki APB bajnok, az automatikusan megkapja? Igen, ő most automatikusan megkapta a kvalifikációt az olimpián. Tehát ő már ott lesz az olimpián. Igen. Istenéltesen, Gyuszi, hiszen tegnap volt a születésnapod. Hát, köszönöm szépen. 32. 3. 33. Sajnos, bárcsak 32 lenne. 33. azt vesszük, akkor még elméletileg még eleve maradhattál volna az amatőröknél, úgymond még belefuthattál volna egy újabb 4 éves ciklusba. Ja, hát ott már eddig is nagyon öregnek számítottam. Öregnek? Hát igen, megnéztem így az indulókat a világbajnokságon.
szerintem összesítve benne voltam, a súlycsoportokat összesítve benne voltam szerintem az 5 vagy 10 legidősebbe már legutóbb. Most 34 éves leszel jövőre. Igen. Az olimpia évében. Hát most már nem lenne egy kiugró, vagy kiugró lenne még mindig? Mármint, az ökölvívóknál a te korod? Hát szerintem valószínűleg nem tartoznék a legfiatalabbak közé. Én úgy gondolom, bár igazából most már ugye, hogy ki lehet jutni az APB-ből, illetve a fél profi szervezetből, a VSB-ből. Ezáltal lehet, hogy mondjuk ott azért több idősebb boxoló is van, és lehet, hogy... Azért mondom, már nem, már lehet, hogy ott nagyon már nem lennék annyira, ki. Igen, lehet, hogy nem lennék annyira kirúgó. És az előny, ami esetleg egy fiatalnak megvan a idősebbel szemben, már nem már kiegyenítő, mert nem biztos, hogy annyi sok fiatal lenne, és egy-kettő, hanem lehet, hogy fele már hasonló korú lenne, mint te. Hát ez is elképzelhető, de még nem látjuk az előre pontosan, hogy fog felépülni. De mi a baj? Azt mondtad nekem, hogy úgy érzed, csak akkor nyerhetnél ezeken a APB meccseket, hogyha kiütöd az ellenfelet. Mi a baj? Hogy pontoznak? Vagy... Hát igen, többnyire úgy éreztem. Hát ez az itt biztos, hogy csak úgy tudtam volna megverni, hogyha nem megy végig a meccs. A másik kettő lehet, hogyha fölényesebben meg tudom verni az ellenfelet, akkor lehet, hogy tudtam volna nyerni pontozással, de nagyon odahúztak. Én legalábbis úgy éreztem, aki a Csibával beszéltem, ő is azt mondta, hogy inkább kim volt a litván elleni meccsemen, ő volt a sarokba, ő is úgy látta, hogy mi voltunk a jobbak, ezzel ellentétben pedig nem kaptam csak egy menetet, azt hiszem a 6-ból. Uh-huh. Szóval ez egy nagyon nagy külön, nagyon durva kontraszt volt. Aha. Szerintem. Ugye Szántó Imre Öcsi bácsi az edződ továbbra. Igen, is, persze, ugye? Persze, Öcsi bácsival készülök. Kispesten vagy hol? Hát most még Kispesten edzünk, de majd költözünk át, azt én pontosan nem tudom, hogy hova, uh-huh. De költözünk át az új termünkbe hamarosan. Uh-huh. Ez tudom. A Fradi ökölvívó terme, ugye? A Fradinak az ökölvívó termébe, ami még nincsen átadva. Miért értél vissza? Hát igazából én végig edzésben voltam, talán egy hónapot hagytam ki az olimpia után, amikor abba hagytam. Mm. Végig edzésben voltam, nem is tudnám szerintem abba hagyni az edzéseket, hogy nem járok le a terembe és nem edzek. Én még közvetlen vagy az olimpia környékén, vagy utána leadtam az APV-ba jelentkezésem, mm-hmm. Hiszen tudtam, hogy ez el fog indulni. Csak utána nagyon-nagyon sokat húzódott, illetve tolódott. És bizonytalan volt a helyzet, és te sem úgy jártál edzésre, mint aki kimondottan arra készül, ugye? Nem, azzal nem volt baj, én jártam. Jártál még, rendesen? Persze, nem is jártam, a közben Öcsi bár kirúgott volna. Szerintem, hogyha nem jártam, szerintem végigjártam rendesen, mert úgy készültünk, ígérgették folyamatosan, hogy most fog indulni. Rá egy fél évre megint mondták, hogy na, majd most fog indulni, és közben nem indult el. Mi készültünk folyamatosan, hogy na most már valószínűleg el fog indulni hamarosan. Hát egy kicsit eltolódott, de végül is elindult szerencsére. És csalódtál? Vagy mi a mérleg így 4 meccs után erről? Igen, van bennem egy kis csalódottság. Azzal együtt, ahogy mondtam, hogyha indul most a következő 4-es forduló, tehát a 4-ben elmúlt forduló. Ugyanazokkal, hogy másokkal kell boxolnod? Szerintem cserélődik valamennyire a mezőny. Hát aki megnyerte a bajnok, az úgy tudom, hogy kiesik. Persze. Alapból 10 vagyunk most a ranglistán, szerintem cserélődni fognak belőle. Nem tudom pontosan, még az a baj, hogy még nem kaptam meg a tervezetet, illetve még nem tudok semmit pontosan. Hány kilóban boxolsz? Melyik súlycsoportban? 69-ben. 69 kilóban vagyok. Az most úgy nekem a fogyasztás szempontjából teljesen megfelelő. 70-71 kilóról szoktam lefogyni, úgyhogy... Hát akkor az tényleg, az teljesen jó. Úgyhogy az a belétségek is tudom figyelnem az étkezésekre meccs előtt. Elejébb nem akarsz menni? Nem, 64 kilót azt nem tudnám szerintem nagyon hozni. Igen, már azzal nagyon szenvedtem régebben is. Már 12-ben is nagyon szenvedtem vele, amikor az olimpiára hoztam, úgyhogy szerintem az nem jönne össze. És akkor most mit fogtok az edzéseken súlykolni, hogy hogyan lehet kiütni az ellenfelet?
Na, ugye azt mondtad, hogy hát sajnos úgy néz ki, hogy legtöbbször csak akkor lehet győzni, ha kiütöd. A szakmai dolgokban öcsibát kéne, hogy kérdezzed, hiszen ő állítja össze az edzéstermet. Hát lehetséges, hogy ő tesz bele majd olyan gyakorlatokat, tehát olyan kombinációkat, olyan ütésgyakorlást, ami esetleg elősegítheti, hogy le tudjak ütni végre valakit. Tudsz egyáltalán itthon kesztyűzni megfelelő edzőpartnerrel? Igen, azt mondom, hogy szerencsére. Mondjuk ott a harcsa, ne? Szerencsére ott van meg a Király Viktorral, szoktam sokat kesztyűzni. Harcsával kesztyűzhetsz? Harcsával is kesztyűztem, igen, múltkor. Vele kevesebbet, de kesztyűzhetek. Igen, jogos volt, igen, érezted, hogy igen, de kevesebbet, de kesztyűzök néha vele is, igen. Milyen a mostani KT Gyula, mint a körívó? Fejlődött, hát változott sokat a stílusom. Én szerintem látványosabb talán kicsit az ökölvívásom. Hát figyelj, viszont amivel megnyerted annó, hogy Budapesten a junior világbajnokságon, az is elég látványos volt, hogy verekedtél a ringet. Igen, viszont abból a nagy hívből vissza kellett venni két dolog miatt is. Először is, hogy 6x3-akat kezdtem el boxolni, másrészt meg a korból kifőleg is abból a mentalitásból kicsit lejjebb kellett faragni. Próbálok kicsit többet gondolkodni, nehezen megy, de próbálok kicsit többet gondolkodni, illetve inkább kicsit technikásabban bunyózni, amennyire sikerül. Mennyire vagy még rozsdás, vagy most már ezzel nincs probléma, mert ugye hát mennyit hagyták ki? Igen, nehéz éreztem az első, több mint másfél év, nem két év. Másfél év, nem volt egy meccsem rá olimpia után, nem sokkal volt egy bemutató meccsem. Kb. Egy másfél év maradt ki a versenyzésből. Éreztem az első meccsem, fölmentem a ringbe, és kicsit olyan volt, mintha ott most lennék először, szóval kicsit megint olyan, mintha úgy lett volna a közeg. Aztán persze utána az első mellett után már megint otthonosabban éreztem magam, illetve úgy éreztem, hogy igen, ide, ezt szerettem volna, és ide szerettem volna megint eljutni, illetve visszajutni. Én úgy gondolom, hogy ez a négy meccs által nagyon sokat fejlődtem, és nagyon sok rálátásom, nagyon jó rálátásom lett a profil kövívásra. Ezáltal úgy érzem, hogy fejlődtem is. Remélem, hogy ez meg is fog mutatkozni a következő négyesbe. Ha nem sikerül kijutnod az olimpiára, amúgy elég érdekes, 69 kiló, Benji, Harcsa. Ők 75-ben vannak. 75-ben vannak? Igen. 69-ben ki van akkor? Most segítsél ki engem, léci. Jó kérdés, most nem tudom. Jó, igen. Akkor fejjebb mentek, igen. Akkor. Igen, jó, akkor tessék. Ki nyerte a magyart? Nem tudom. Nem akarok. Nem érdekes. Ez egy gyors kérdés volt. Most nem, itt van a neve, csak nem. Nem érdekes, akkor ott az olimpia. Hogyha nem sikerül kijutni az olimpiára, elmész rendes profi ökölvívónak, vagy végleg abba hagyod? Mindenféleképpen egy darabig szeretném még csinálni. Az, hogy 16 után csinálom-e, azt nem tudom. Én bízom benne, hogyha nem is sikerül kijutnom esetleg az olimpiára, akkor itt az APB keretein belül tudok profiskodni továbbiakba is. Pénzért? Legalább, persze. Pénzért, ezek is pénzmeccsek voltak? Ezek is pénzes meccsek voltak, igen. Akkor ilyen szempontból benne, hogy nem kidobott az a munkamennyiség, amit munka, beleölsz ebbe? Nem, semmiféleképpen. Elsősorban én azért szerettem volna a APB-be boxolni, hogy kipróbáljam magam profiba, illetve ott kicsit tudja profiskodni, hogy egy kis pénzt keresni. Na most persze az úgy lenne jó, hogyha nyerném a meccseket, mert akkor ugye egyértelmű, hogy több pénzt tudnék keresni. Én bízom benne, hogy jó irányba választottam, és azért fog tudni itt eredményt elérni. Ha nem is az olimpiát elsősorban, nem is az olimpiára kijutni, de tudok meccseket nyerni, és akár oda kerülni, hogy akár címmeccset is boxolni később. Na, akkor vannak tervek. Akkor vannak. Akkor ez a négy meccs, négy vereség, ez nem ütött ki
Nem mondom, hogy nem volt egy kicsit hatása, mert nem ment el egyszer-kétszer a kedvem mondjuk a harmadik meccs után a Litvánnál, de nem túl teszem magam, én már ilyen kisebb malőröket. Volt már ilyen korábban is amatőr pályafutásod. Persze, igen. Akkor edzel, boxolsz, ételik továbbra is akkor minden napod? Igen, többnyire. Iskola? Mely jártál TF-re? Iskolát is csinálom még a TF-et. Most harmadéves vagyok, hát idén nem fogom tudni befejezni. Mi leszel, ha nagy leszel? Mert elcsúsztam sajnos tornával, úgyhogy csak jövőre fogom tudni befejezni, de a többi tantárgyal egész jól állok szerencsére. Mi leszel, ha nagy leszel? Tesi edző diplomát fogok kapni, testnevelő edzői diplomát. Behoztak most új tantárgyakat, ezért majdnem olyan lesz az edzői minősítés, mint a szakedző lennék, de mégse. Később majd ökölvívó edzőként szeretnél dolgozni? Mindenféleképpen gondoltam rá. Igen, bízom benne. Igazából edzősködtem egy kicsit most ebbe a két éves kihagyásban, amikor nem versenyeztem. Mondjuk én főleg először amatőrke hobbistákkal foglalkoztam, utána meg gyerekeknek segítettem be Öcsibáéknál, Kispestbe. És most? Csak? Most csak a profira, ha meccsekre készülök. Uh-huh. Az igazság, hogy igaza is volt Csibának, hogy nem lehet a kettőt együtt egyszerre csinálni. Igen. Lehet a kettőt egyszerre csinálni, csak nem biztos, hogy jól fog menni mind a kettő. Hát ez meg nagyon jól kell, hiszen az olimpiára szeretnél kijutni. Igen, úgyhogy inkább egy dologra koncentrálok. Család. Mennyiben változott meg az életed? Mennyiben lett más Káté Gyuszi, hogy most már családapa? Hát biztos, hogy hatással volt rá. Mondjuk olyan sokat szerintem olyan sokat nem változtam, mármint ugye a sportot tekintve. Lehet, hogy egy kicsit komolyabb lettem, lehet, hogy igen. Nem. Lehet, jól titkolod. Nem. Igen, jól titkolom szerintem is. Szerintem úgy többnyire nem változott meg az életem, csak hogy van egy fiam, akit nagyon szeretek. Próbálok minél több időt tölteni. Volt már lent edzőteremben? Persze, hogy volt lent, hogy nem. Már a kis körtelabdát már megmutattam, hogyan kell ütögetni, úgyhogy azzal megy neki, jó úton halad. Most már majdnem olyan szinten van, mint én. Na. Boxról lesz? Azt nem tudom, ezt tőle kell muszáj menni. Boxrólnak lenne egyébként? Nem, semmiféleképpen nem muszáj. Vagy inkább annak örülni, hogyha pont nem boxoló lenne. Tehát ne legyen az, hogy megpróbálják majd mindig összehasonlítani az apával. Ezt úgy jövök fel, hogy ezt szerintem majd neki kell eldönteni, hogy mi szeretne lenni. Próbálom majd kicsit átadni esetleg a tudást valamennyire, már csak azért is, hogy már csak magát a mozgás miatt, maga a sport szeretet miatt, de hogy ő versenyezni akar, illetve boxol akar lenni, ezt szerintem majd neki kell eldönteni. Értem. Mennyire foglalkozol a jelenlegi magyar amatőr ökölvívással? Mennyire? Ő nagyon nem. Mert? Megszakadtak a kapcsolatok? Nem beszélgettek egymással? Nem hívogatjátok egymást? Kire gondolsz, a versenyzők? Hát a versenyzők, igen. A versenyzők, az Olikáik, a Harcsaikkal ugye együtt edzek. Velük teljesen jó a viszony. Hát akivel tartom a kapcsolatot, például a Szellői mindent, gyerekkori barátom persze, Harcsaik, ugye már az idősebbik is, aki nem edz nálam, velük tartom inkább a kapcsolatot, a többiekkel annyira nem magyaron találkoztam velük. Lemész hétvégén a bocskai döntőre? Megpróbálok. Terveztem, de most én nem látom biztosra. Remélem, hogy le fog tudni jutni. Igen. És akkor megnézzük, hogy 69 kiló, ugye kire kell majd figyelni. Hát igen, most akkor egyelőre még az álmodozási a terep, ugye? Még lehet álmodozni egyelőre az olimpiáról. Inkább tervezgetni szeretnék, mint álmodozni. Ez hanyadik olimpiádra próbálsz most kijutni? Negyedikre. Szeretnék. Akarok, mondhatnám. Egyáltalán vonz még téged most őszintén négy szem közt? Azt mondom, hogy olimpián boxoljál? Vagy már úgy
Már nem annyira izgalmas, mint annó amatőrkorodban. Hát kicsit poénosan felfogva, nagy számú törvény alapján úgy gondolom, hogy eddig nem sikerült eredményt elérnem, akár benne van most már a pakliba. Uh-huh. Hogyha kijutnék, hát ha tudnék valami eredményt összehozni. Egyelőre ne is számolgassunk, egyelőre az a lényeg, hogy lesz majd a következő csoportkör, és ott már 4 meccsből 4 győzelem kell, ugye? 3 mindenféle, igen, nem, 4, igen. Ha jól figyeltem, mindig kint boxoltál? Igen, Bakuba voltunk kint, Azerbajdzsánba. Mindig kint fogsz boxolni? Ez a 4-es most ott zajlott. A következő 4-est cserélgetik a súlycsoportokat. Uh-huh. 2 súlycsoport van egy városban, egy országban. A következőt meg fogják cserélni minden 2 súlycsoportot, uh-huh, átcserélik a város. Nem tudom pontosan, hogy hol fogunk boxolni, hiszen még, ahogy mondtam, nem kaptam meg a tervezetet. De itthon nem fogsz? Itthon biztos, hogy nem, legalábbis a közeljövőben nem, majd esetleg később. Uh-huh. Elképzelhető az is, APB kereteken belül egy darabig biztos, hogy csak külföldön, uh-huh, fog boxolni, igen. Mennyire voltak idegenek, ismeretlenek, akikkel boxoltál az APB keretein belül? Vagy már ismerted őket a múltból? A törököket ismertem, a 2 törököt. Az idősebbikkel boxoltam is amatőrben, akivel most boxoltam legutóbb. Uh-huh. A többi srácot annyira nem ismertem. Jó vagy rossz? Szerintem minden semleges. Ugye a profiknál, a rendes profiknál, ugye köztudott, hogy már jó előre tudják, hogy ki az ellenfél, és ugye arra készülnek, kihegyezze a formájukat, kimondottan arra egy legényre. Igen. Nálatok is ugye ez a helyzet, vagy hogy működik a felkészülés? Általában egy 2-3 hét előtte tudom, hogy kivel fogok boxolni. Utána mindenféleképpen megnézem a Google-ben, vagy valahol, mm, hogy hát találok róla a meccset. Megnéztük, annyira kifejezetten nem elemeztük ki, de azt azért megnéztük, hogy alacsonyabb ellenfél, balkezes, jobbkezes, azért készültünk rá. Készültünk rá, de szerintem azért nem olyan szinten, mint ahogy mondod, hogy a profiknál kielemzik már. És akkor 6-8 hetet előtte, készülnek. Akkor csak úgy, igen, csak abban annyira azért nem, de megnéztük mi is az ellenfeleket, persze. Akkor még nem tudni, hogy mikor fogsz újra boxolni. Nem, bízom benne, hogy áprilisban úgy volt tervezve először, uh-huh, még régen, amikor még az első 4-es el se kezdődött, de nem tudom, hogy azonban most változtattak-e, illetve hogy a következő 4-esbe boxolok-e, még azt se tudom biztosra. És ha nem? Ha nem, akkor nem tudom. Azt kizárt dolog, mert nem tudom. Ha nem boxolok, akkor mindenféle megkezdem. Akkor gázva. Megkérdezem, hogy mi a tervük, hogy akkor mikor kéne legközelebb, uh-huh, boxolnom, és annak a függvényében, hogyha sokára lenne, illetve nem kapok nagyon lehetőséget, akkor lehet, hogy megpróbálnék másfele elmenni, és más szervezetnél boxolni. PSB? Hát... Akár az is lehet a félprofi, de inkább profira gondoltam. Uh-huh. Más szervezeten belül profiskodni. De remélem, hogy erre nem, uh-huh, lesz szükség. Én elsősorban az APB-re készülök, és APB-zni szeretnék. Azon csak, hogyha nagyon úgy néz ki, hogy nem fog sikerülni, akkor egy ilyen B-verzióba. Uh-huh. Jó van, Gyuszi, hát figyelj, de szurkolunk. És odafigyelünk rád, még hogyha az utóbbi időben olyan nagyon nem is lehetett tudni azt sem, hogy nagy nyilvánosan persze, hogy boxolsz, újra kötelek közé léptél, és ugye most már 4-szer is, mióta abba hagytad. Továbbra is akkor hát kitartás. Köszönöm szépen. Ennél már csak jobb jöhet, ugye? Uh-huh. Bármint, ami a bízom APB-t illeti. Igen. Sok sikert. Köszönöm szépen. További sportosat. Yeah.